és volt rá lehetőségem, hogy én abban az időben mindig angol szövet ruhába, Szabadkára jártam a Kozamara, Szabóhoz, akire Beográdra, de Pestieknek is dolgozott. Tehát arra vigyáztam, hogy akkor magas művészi frizurám volt már 18 éves koromtól kezdve, és tehát adtam magamra. És aztán, mikor később elkezdtem tényleg a nőkkel komolyabban foglalkozni, nem a szépségemért tudtam nőt fogni, hanem a hírnevemről. Mert abban az időben azt mondták, hogy a Bicskei Otto és a Nagykarcsi, azok, akik a Kanizsán, egy majd 20 ezer lakosú városban, mink voltunk azok, akik erről voltunk nevezetesek. Ő a hírnevem után meg akart velem ismerkedni, de én ezt nem tudtam, hanem azt mondta, hogy ő is bejön arra a városba, mert ő ellenkező irányban lakott ott kint, úgynevezett régi disznópiac, arra lakott, de arra jött befelé, de nem gondoltam még semmire se. Az egy szép nő volt, hát én hozzá képest nem voltam annyira, hogy na hát valaki én utánam olyan szép nő jöjjön. Na és kérdezte, hogy engem megkérdezett, hogy arra befelé, mondom, megyek a nejlomba. Azt mondja, ő is bejön egyet fordulni a korzóra. Nejlom volt a leghíresebb. A leghíresebb, a központban, ahova ott volt zene, tánc, minden nap. És bemegyünk, sétálunk egyet a korzó, ami ez a kávéház előtt ment, egy kettőt fordultam, és behívtam a kávéházba, vagyis a vendéglőbe egy kávéra. És ő mondja, hogy hát a feleségem nem szól semmit. Hát mondom, a feleségemtől engem az nem izgat, lehet. Azt mondom, ha csak mondom, magának nem áll. Hát azt mondja, ő bejött. Na, és bejött, és elkezdtünk táncolni, és a Gézáik talpatok alá játszott. A Géza barátom, szintén a legjobb barátom Primás. Volt a Primás. Ott volt egy pesti énekesnő, és táncolt. És akkor a tánc közben összesimulva, hangulatvilágítás, minden volt, és a hölgy egyszer a kezem között, mintha elveszítette volna az eszméletét, összecsukott. De annyira simogattad meg. Hát minden, ami lehet, amit szoktak ilyen esetekben csinálni, mindent megcsináltam, mert sötét volt, és nem lehetett nagyon kivenni az alakokat, és akkor megijedtem, azt hittem, elájult, rosszul lett. Oda vittem az asztalon, mondom, hívjak orvost, azt mondja, nem költségi, azt mondja, életemben most élveztem először. Volt olyan eset, hogy együtt voltam valahányszor egy hölgyel, és rá 5 évre nem ismertem meg, hanem újra meg akartam ismerkedni. Udvaroltam. Meg akartam ismerkedni rá. Ha tudtam, hogy két bedobásom lesz egy nap, akkor komoly ételt tettem, nem? Igaz húst, meg minden, akkor ment kétszer. Ebben a könyvben is írtam a végén, hogy egyik azt mondják, hogy a nehéz fizikai munkák, a kubikolás, a nem tudom milyen betonozás, stb. Én azt mondtam, hogy a szex is. Mert képzeld el, hogy olyan nővel vagy, aki nagyon, nem nagyon szeretné, de nem tudja, hogy ott néha órák hosszak, tudod mi az, hogy 2 óra hosszak, tudod? Mindenféle formában próbáltam, én tudtam magamat tartóztatni is, hogy néha, hogy hívják, fél óra, de azt képzeld, hogy mit jelent, mikor az embernek vissza kell fogni, hogy ne élvezzem, vagy valami. A lány ott maradt nálunk aludt. No, de egy fiatal lány volt, egy 16 éves lány. Én tudod, ha én velem nem kezdett ki valaki, én nem bántottam tényleg. De tudták, hogy ott aludt egy éjjel, és másikkal volt már, azt is tudták, és amikor állapotos maradt a nő, akkor azt mondták, hogy ha a gyereknek főfelé áll a haja, akkor az ottó az apjuk.
A másik, ha nagyon görbe az óra, akkor pedig amatőr van a gyerek. Ha valaki nem adott rá alkalmat, akkor én egy nővel fékeztem ki. Pedig hagytam magamat, hogy megfogjam. Mert a hírnevem után, minden azon volt. Volt olyan eset, fogadtam a nővel, hogy megkaplak, ha akarlak. Fogadtunk, nem tudom mibe, és végén megnyertem. Mikor én egy estét vele töltöttem, így étteremben beszélgettünk, és mikor elmesítettem, mert az volt a principom, hogy mindent meg kell tenni a nőnek, hogy ő elégedjen. De szó szerint mindent. Megkérdeztem másikat is, hogy élveztél? Élveztem. És aztán, amikor együtt voltam, mondom, nem élveztél. Nem élveztél, mert én azt meg tudom állapítani, hogy a nő elélvezze, ha vele akar. Mert megtanított ezt, hogy a nő nem csak az, mert minden, hogy jaj. És nem is azzal fontos a nőnek, hogy akik még nem élveztek igazából, hogy na, tényleg azt elérje, hanem hogy mondjam neked, pszichikailag elégüljön ki. Pszichikailag. Ő azzal, hogy ő kielégítette azt a férfit, ő azért kielégülést érez magának. Én nekem nagyon vigyázni kellett, mert nem lehetett én, hogy akinek olyan hírneve volt nekem, hogy valahogy hogy ne sikerüljön, tudod, az nem lehet, mert és volt olyan esetben, ami nagyon nehéz eset volt a nő, hogy haragudott azért, mert nem vártam meg, hogy ő is elírja az igazi érzet. Meg ha haragudott érte, és akkor aztán később ezt én mind figyelembe vettem, és próbáltam mindenütt eleget tenni. Volt, akinek nem sikerült, de az tulajdonképpen az már nem is, annak olyan sok férfi hormonja lehet. Én ezt már tanulmányoztam, sokan azt mondják, hogy értek én ennyire. Hát én mondom, én doktorátusom van ebből már, nem a diplomával kapcsolatban, hanem gyakorlatban.